újra itt vagyok, és remélem azért lehet hallani. És most elmondok több mindent. Akkor kezdjük is. Ugye 2. szinttől a lovat már le lehet ápolni, itt a kara és a horse kara, és itt lehet venni kaját, és akkor ha ezt csinálja, akkor kell neki a kaja, akkor rákattintatok a feedre, akkor feedre, akkor odaadja neki a kaját. Igen, tehát én például Brigittől láttam ezt a játékot, és kb. Úgy 8 évesen megláttam, és mondom, úristen, milyen jó lehet ez a játék. És nem sikerült letölteni, de most már sikerült. Ez egyedül maradtam meg, szóval akkor itt a Clean-nél le is lehet ápolni. Egyébként ezeket az ételt, meg az ilyen leápolási dolgokat a shopban lehet megvenni, majd azt is megmutatom mindjárt. Ezt nem mindig kell amúgy leápolni, csak például, hogy egy olyan 5 napig nem vagy fenn kb. Nem ápolod le a lovat, akkor már látod, hogy nagyon eléggé koszos a lovacskát, szóval. Ja. Én például ne szoktam ápolni mindig. Milyen nyugi van. Itt lehet játszani az előbb. Az összes. Szóval, ja. Akkor megmutatom itt a shopot. Itt rámentek a horse, itt vannak lovak. Ez a 3 csak a színes, a többi meg ilyen nagyobb méretű. Mert ezek csak csikók. Tehát még ennél is nagyobb. Megmutatom, tehát így, és mutatom ezt, tehát jóval látszik a kis. És itt vannak ilyen szerkók hozzá. Tehát például nekem ez a szert nagyon tetszik, szóval csak elég sokba kerül. A karakternek is lehet venni dolgokat, dresszt, vagy külön ruhát is lehet venni. Igen, én most ezt szeretném megvenni, csak látjátok, elég sok carolzba kerül, és 5-ös szinttől. Hát én 4-es szintű vagyok, ezt itt láthatjátok. És a pénz meg a... Én szerintem majd egy ilyen szettet akarok. És items, itt lehet venni kaját, itt lehet ápolási dolgok, itt lehetne játékot venni, és itt lehet venni, hogyha megsebesül a lovad, akkor itt le tudod ápolni. Ezek meg nem tudom mik, szóval. És hát ez egy ilyen rövidke. Ja, még van valami. Itt az itemsnél, amit megvesztek a shopba, itt meg tudjátok nézni, hogy itt a lóra, itt a karakterre, és itt pedig a kaják, meg az ilyen dolgok. Igen, lehet valami ez ilyen, hogy kerül ki ide, se baj. Egyébként, hol láthatok? Igen, hogyha rákattintatok a lovatokra, megvárjatok ide, nem is ide kell, itt a kárem. Itt van az, hogy breeding. Ezt 10-es szinttől lehet elérni, majd ha 10-es szintű leszek, akkor megmutatom nektek, hogy mi ez. De egyébként ez az, hogy lehet kisikó. Tehát 2 lovat kiválaszthatsz, amit szeretnél pároztatni. És ja, majd azt is bemutatom nektek, hogyha 10-es szintű leszek. És akkor meg szeretnétek valamit mondani. Itt vannak ilyen tojások, amit, hogyha ide beraksz, akkor itt elkezdi bontani, és egy állatot kapsz. Én nemrég jöttem rá erre,
és nekem eddig csak a pillangó van meg. Szóval, ja. Még van egy, ez például a desszertre, és azért való. Igen, én ugye pillangót kaptam, és azt hiszem, hogy ki lehet választani, hogyha már több van neked, akkor ki lehet választani, hogy melyik legyen. Eltűntek a pillangóim. Na, hát akkor érkezek a következő résszel.